Sziasztok! Sziasztok! Ez egy Rocket League videó. Jó szórakozást kívánunk! Bravo. Geci. Hát, hogy úristen, na. What a save! What a labda. What a ball. Rossz nekem. Nyomtazzam, jó? Hú. Kicsit eldobott. Jó. Baj. Hogy az ugrás. Szép. Easy win. Az jó, arra jöttél volna. Aha, ja. Csak a másik embert néztem. Megyek. Szép. Ezt Látod. Kivédik. hú! Hű. Marci. Oda várugom azt. Mondom, belerobbansz, azt hittem. Nem. Arra vártam, hogy mikor engedi el a labdát, mert látta, hogy visszaugrott. Na ezt. Good boy! Hagyjad. Az milyen lövés? Még jól ugrottam. Szép. Jól ugrottam, pedig amúgy csak... Na nézd meg! Direkt kiszámítottam, hogy rám rúgja rá. Hiszem így terveztem. Szép. Melletted. Nem bírom passzolni. Az baj. Geci. Elugrunk ketten mellette. Majdnem. Nem tudom mit csinálni. Ez komoly. D2 átjött az utalás. Hát a kaszi... Ja mi? Kedve átjött? De hogy is. Most küldték a 16-ot. Ajaj! Így akartam.
Így akartam, látod? Nice. És szép gól legyen belőle. Mi? Ezt bele fogom vágni. Nem. De nem, mert te vágod. A faszom. Amúgy bele kell vágni. Csak a szép gól miatt volt, ez így van. Ez se levem be, mert nem szép. Ez az én szemszögemből jól nézett ki. Fú, de felidegesít... Na, újra. Fú, de felidegesít, hogy ez DI vagyok. Jaj, gyere. Jó nekem, jó nekem. Szép, Nice. thanks. Great boss! Ez átbe ment volna csak 2 perc múlva. Vigyázz, a Bruno Fernandes van ellenünk. Ez nagy zsugás. Húha. Jajjaj. Látom, olyan VD-ben én Handák. Ez Manchester United, vigyázz velük. Jaj. Ez a Liverpool csak elverték. Azt a kurva mekkora passz volt az amúgy. Ez ilyen szájba tevés volt. Semmi baj nem lett volna, hogyha kapuba állok. Hoá, de utálom azt a szeget. Nagyon nagy tukli. Szép. Szép volt. Azért. Az nagy zsuga. Jó volt, Szép nem? volt. Aha, szép volt. Hasonló volt, mint az enyém, csak az enyém komolyabb passz volt. Még a végén komolyabb lövés volt. Így van. Másik oldalt vagyok. Léci. Nagyon jó. Olyan Szép paszt volt. kaptál, Geti. Hát nekem meg olyan volt a befejezés, mint valami Nasty Flick. Csak nem az volt. Csak fordultam. Azaz, nem volt flick benne. A vicious Nasty Flick. Mész? Megyek. Jó, szép. Nice. Úristen, de rossz. Csú. Ez my bad. Ó, az... Azon megfordulok, ezt már rá is levi. Let's go. Azt szép. Javítottad. Mi is van? Good job. Nem jó. Geci. Tovább kellett volna vele menni. Szép. És az milyen lefordulás volt? Azt figyeld. Hopp! Megláttam a lehetőséget. Nem bumbés volt, nem bumbés.
Azaz. Ja, bocs, ilyen kacka, hogy én is. Na, nekem jó lett volna, csak rá, meg... Ráadásul rámasztam a csávóra. Nice! Iha. Majdnem. De hogy volt üres? Tele volt, hallod? Tele volt pujával. Üres kapu, na miről beszélsz? Védte, tesó! Passz. Vissza meg kell szerezni. Gót kerülünk. Opennet? Tesó, én szólózok, jó? Nekem nem kell itt érdi, bro, én leszólózom őket. Jó van, bocs. Na. VL Totocs meg Tieume. Nagyon fényes. Pali ideges. Már. Szóval nem ideges. Elrúgtam a csávóról. Ne. Sorry, my friend. Azért blowjobot adok. De miért Miért megyek? jöttem rá? Ez egy nagyon jó kérdés. Miért jöttél rá? Nem tudom. Csak előnyt akarok nekik adni, hogy utána visszahozzuk. Látod? Kezdődik. Ott az első. Mondom. A comeback, ez egy nagy fordulópontja lesz a videónak. Bazd meg Bempót. Te meg úgy nézek, mint a... Mit csinálsz? Ugyanazt, mint te! Mit csinálsz? Nyugi, még lehet trill. Ezt be kell lőni. Tesó. Figyelj! Segítek egy Távol kicsit. jött mögötted, de rád volt cuppanva. Ja, engem nem zavar. Mit csinálsz? Nem kell dia 2? Menjél, tesó. Menjél, tesó! De nagy! Én carryzlek már megint. Vigyázz! Vigyázz! Várj, én rúgjam. Ez egy jó beadás. Így is van. Hát. Én közben adok egy akkora gólpasszt. Tesó, nem is értettem. Én sem. Az a legjobb. Chill guys, chill guys. Tesó, figyelj már! Figyelek. De... Robbangatni akar folyamatosan. Ilyenek. Passz. Szép. Nice. Aha. Nem értem el. De... My bad. Gyönyörű. Kettő. Zár lett húzva. Nem bírok kijönni a kapuból, geci. Én próbálkozok kijönni. Ott így. Na. Így itt kivittem a labdát, tessék. Azt a kurva. Nyugi. Csak gyere. Jaj. Mi? Ne, Mi van? ne kapjunk ilyenből. Szép.
Ez belettem be. Fake. Úgy kilövöm neked. Ez gól? Ne! Hena! Nem tudsz ilyet játszani, hogy geci jól repülök. Ilyen helyzetben. Kivitted! Pedig mentem volna. Nem ment volna be. Ja. Oda mentem volna. Rohadjak meg, nem akarok kikapni! Köszönjük, hogy itt voltál. Ha tetszett, nyomj egy lájkot és iratkozz fel!